Sziasztok srácok, ebben a mai videóban megint játszani fogunk ebben a videóban játszani fogunk egyet. Ezzel a nagyon menő karakteremmel. Rokerből. Mysterio-val. Sparrow. Ez Agasta, Watu, Katra. Ez az Emma Frost. Ez meg a Ruby Cupid. Szóval, ja, én meg közben agyban nézem a játékot, hogy fogok teljesíteni. Szerintem nagyon jól, én nagyon jó vagyok, és meg ki voltam, sziasztok. Nem, nincs vége a videóra. Most így lejátszottam a csatornának a jövőjét, amikor a csatornámnak ugye lesz egy jövője. A csatornámnak a jövőjén ez lesz a beköszönés. Oh! Handcannon pisztol! Bum! Hoppa! Bum! Hoppa! Hányas sebez? 152. Erre nem bírok. Fölötte át, még nem érdekel. Pumpa! Ez pumpa vagy tociál? Ez pumpa. Tingo, tenge. Hova fogunk ugrani? Ide. Hát megnézzük, hogy mennyire jó a leszállás. Kíváncsi leszek. Szépen le is ugrunk. Nem akarok még gliderezni. Majd talán most. Ja. Még egyszer. Most már nem bírok odaérni. Most már nem. Ó, kaptam egy fegyót, az jó. Na nézzük. És akkor most itt lent fogunk lootolgatni. Úgy tűnik, revolver. Tökéletes. Ó. Szépen jövünk le. Itt vagyunk, bum. Hogy megnyitjuk az chestünket. A chestünket. És egy epic charge shotgun. És egy epic shockwave. Nézzük, mit fogunk csinálni ezekből. Hát a shockwave feje. Elsőnek az, hogy a shockwave helyett kespedet hozunk. Itt nincs megcsinálni, de ott fent van. Mindig is tudtam. Ezt mindig is megtanultam. Ugye nekem az a kezdő stratégiám a reloadba, mindig ide ugrok le. Mindig erre a hátat, utána ide leugrok, utána kinyitom a chestet, utána már megyek tovább. Nem tudom. Miért nem veszek be minit? Lehet, hogy jobb ötlet lenne, mint 100 HP-val mendegélni. Csak. Hát, mindjárt meg lesz. De nem már. Hagyjuk. Ó, itt van Biggie Shieldy. Ez tökéletes. Hát sajnos már ilyenek föl, szóval nem bírok itt még lootolgatni, meg túl még. Még itt tudok egy kicsit lootolgatni, még itt is van chest. Aha, itt a kör. Hát
Ez eddig nem a legjobb meccsem. És az... Jó, jó, igen. Az annyira gondoltam. Jó. Hát már mindegy, már beveszem. Nézzük. Szépen. Ide jövünk. Hogy látom már, ki van lootolva. Nem tudom azért merjebb. Hát még van hátrahagyva egy kis lőszer, de hát mibe kéne. Ott jön a kör. Itt van ez a lootlék. Nem hiszem, hogy már valaki lenne itt. Mert igazából akkor már ki van lootolva minden. Kb. Egyszer volt olyan, amikor ide jöttem egyszer, oda a láda, oda, arra a helyre mentem, és nem volt kifosztva. Egyik ládás egyszer volt olyan. Nem akarok. Jön. Hát itt a második alkalom. Tökéletes. Thunder Shotgun. Hát nem tudom. SMG az a baj. Ebből kapunk egy szürkét. Én már most bírok újraéledni. Eddig jön még. Azt hittem, hogy már soha nem lesz vége. Jó. De már az Isten vagyok. Most kapok. Ről akartam cashpedezni pont akkor. Cashpedet. Nullát knokkoltam, de nem érdekel. Az a lényeg, hogy még élek. Attól függ, hány lesz benne. 55. Semmi. Jó, egy chest. Elméletileg. Bent van akár. Igen, az még pont bent van. Minden igaz, akkor eddig fog eljönni a... No. Eddig fog eljönni a kő. Nem. Itt tudok lenni 40 másodpercig. Így. Ott megy a meccs. Mindegy. Bum! Tadá! Szépen elintéztük őket.
Hé! Aha! Hát mert te itt írtad, beugrottam. Jó. Most komoly. Júj. Meg fogok halni. Biztos vagyok benne. Ez meg mi? Hol már két? Most legalább megkétezni. Ott van is egy ember. Pump. Kéne egy pumpshot is. Úgy. Olyan jönne, ja. Ez nagyon ijesztő. 8 ember van. Szerintem egy minit. Ezt a minit még gyorsan veszem. Két ember van rajtam kívül, duóba indultam. Na ugye duóba indultam. Eci. Mi? De honnan lőttek? Ja, hogy hátban. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok. Ha tetszett, na. Ha tetszett ez a videó, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Halihó!